sunrise glow, touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean. Boldog születésnapot, fofinho! Today I have a surprise for you. Today I wish you new cycles, paths that are worth the walk, and light enough to warm you, even if filtered through the branches. Now, relax, let's sit down, because it's going to be a long surprise. Embere con Membo! Surprise! Hello, Mishi. I'm here today for wish you all the best and may this new cycle of your life be full of dreams come true, health, peace, and many adventures with Liana around the world. And in English, we used to sing happy birthday to you, but in Portuguese we say parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Mishi, listen. Boldog születésnapot Isten áldjon. I hope that I say this correct, but I'm trying to say happy birthday and God bless you. Beijo, gente. Saudades. Oi, Mishi. Feliz aniversário. Ó, eu vou ler o texto que eu escrevi. Feliz aniversário, Deus te abençoe. Uma lembrança que eu tenho que foi muito legal é quando eu estive aí em janeiro e nós três fomos lá tomar café naquela confeitaria e comer o bolinho do meu aniversário. Foi muito legal. Agora em inglês. Happy birthday, Mishi. God bless you. One memory I have of you that was really nice is when I was there in January and the three of us... Ai, saiu aqui, peraí. Of us went to that bakery to eat sweets and drink coffee to celebrate my birthday. Boldog születésnapot. Right? Boldog születésnapot. Boldog születésnapot, Mihályka! Ha szomorú lennél, gondolj arra, amikor a szekerest végighúztuk az erdőkön keresztül, mert azt a pénztárcát kerestük, ami a táskádban volt. Szia! Szia, Misi! Innen az alkotótábor lejtőiről kívánok neked boldog születésnapot. Teljen minden születésnapod ilyen jó, mint nekem ez az elkövetkezendő 2 napom. Puszi! Feliz aniversário! Boldog születésnapot kívánunk, Misi! Azt kívánjuk, hogy legyen ez a napod nagyon szép, olyan szép, mint ez itt mögöttünk, illetve ne siess ennyire, mert a rockzenekarnak a tagjai nem fognak utolérni. Boldog szülinapot! Integetünk? Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Boldog szülinapot, Misi! Boldog szülinapot! Michi, tá de aniversário! Parabéns pra você nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Happy birthday to you! Happy birthday to you, meu amigo!
Quer falar mais um? Michi, parabéns, felicidades, que Deus te abençoe muito, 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 viu? Amamos vocês. Muita saúde, muita saúde. É tudo que a gente precisa. Parabéns! Uhul! Quer falar alguma coisa? Tá servido de comer uma... Pinhão, a fruta boa. Um pinhão do Brasil. Agora tchau. Tchau! Estamos naquela mesa. Naquela mesa. Naquela mesa, tá faltando. Tchau. Tá faltando você. Szóval 39 év. És hogyha 39 évvel gondolkodom el, főleg a barom, illetve a barátom tekintetében, hát az nem kevés idő. Főleg, hogyha 39-ből 25-öt együtt töltöttünk, mert akárhogy nézzük, az egy negyed évszázad. És az alatt annyi mindent megéltünk, és annyi minden történt velünk, jó dolgok, leginkább jók és néhány rossz, hogy hát az azért bassza meg. Az kemény. Teljesen más koncepciót akartam, és ha gondolja majd az ünnepelt, akkor elmesélem neki ezt valamikor személyesen erre a videóra, de aztán mégis ilyen otthoni, majdnem olyan, hogy még gatyát sem vettem erre a köszöntésre, de hát mindegy, most már így alakult. De a lényeg az, hogy hát hálás vagyok ezért a 25 évért, mert szerintem rengeteg olyan barátság van a világon, amik nem hogy 25, hanem 5 évet sem élnek meg. Viszont ezt mi valahogy megoldottuk, és én is nagyon hálás vagyok, remélem, hogy van pár dolog, amiért ő is hálás nekem. Minden esetre más nem mondhatok, csak azt. Boldog szülinapot, Mihályka! Szülinapot! Zsuzsa! Mondjad, legyen sok boldog szülinapod. Na most! Boldog szülinapot, Misi! Na most! Boldog szülinapot, Misi! Ismerkedéssel, Misi! Ismerkedéssel, Misi! É um ursinho de pelúcia. Itt van. De ennyi kártyát, ez nem akarom már oldani. ez mind a tiéd? Persze. Like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. World's colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the Happy birthday, Michi. heartbeat sinking to this melody. You and I. Mehet. Szia, Misike! Ma lettél 39 éves. Úgyhogy ez alkalomból én nagyon-nagyon boldog szülinapot kívánok neked. Mivel most vannak az üdülési szezonok, eszembe jut, és ti is készültök a Balatonra, eszembe jutott egy régi jó kis sztori. Nem vagyok jó színész. Nem is nagyon szeretek videóra beszélni. Nem tudom, hát biztos, hogy emlékszel rá, hogy sok-sok évvel ezelőtt, mikor Balatonfüreden voltunk először családostól, akkor kitaláltam, hogy elmegyünk a Koloska völgybe. És apukád már nagyon türelmetlen volt, mert neki elég hosszú volt ez a séta, és szembe jött egy motoros, és megállította, és megkérdezte tőle, hogy bátyám, merre van a Koloska völgy arra? És akkor a fickó mondta, hogy hát arra. És ezen annyira nevettünk, emlékszel rá? Biztos, hogy emlékszel te is. Sokáig nevettük.
Úgyhogy hát remélem, hogy ilyen jókedvűen telik majd a ti nyaralásatok is. Nagyon sokszor puszillak, és még egyszer nagyon-nagyon boldog szülinapot kívánok neked. Happy birthday to you! Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy Mihály, ki elvágtatott a lován. Hát Isten értessen sokáig, még füled nem ér a bokádig. Farkad meg majd megdő. Szia! Szia, Misi! Rengeteg közös emlékünk van, nem is tudok egyet kiemelni igazából. Azóta ismernek téged is, mint a Petit. Te voltál az, aki legelőször megmondtad, hogy mi nem barátok vagyunk, hanem mi már együtt vagyunk. Rengeteg közös nyaralás van, ami nagyon vicces sztorik vannak. Nem is tudok egyet kiemelni, meg hát nagyon fontos személy lettél te is így az életemben igazából. A legfontosabb dolgot is te tudtad meg először, hogy úton van a Pepe. Úgyhogy nagyon sok boldog születésnapot kívánok én is neked, Poci. Poci. Oké. Misike, Isten éltessen 39. születésnapod alkalmával. Hát még 3-szor ennyit kívánok neked. Minimum, erőben, egészségben, munkából kevesebbet. Hát az emlék, az nekem az van meg, az a legjobb emlék, tényleg az a sátos, nem tudom, emlékszel rá. Mikor apád mellett elsőnek ittál, az kinn a Trabantnak a fólia sátra volt, így van. Ahol verted a sörös üvegeket, meg a tesóm nagyon bíztatott. Úgyhogy még egyszer Isten éltessen sokáig, erőben, egészségben. Isten éltessen, Misike, nagyon sokáig, erőben, egészségben. Te is rák vagy, meg én is rák vagyok, nekem is nem soká lesz, meg apánknak is nem soká lesz. Úgyhogy tudom, milyen érzékeny vagy. Már kicsikorodban is az voltál, tele voltál szeretettel. Emlékszem a balatonszárszói táborokra, olyan kis gombócartúr voltál még, és milyen cukin ültél ott a vonaton, és így a szemöldöködet így felhúztad, és akkor így kidüllesztetted a szemedet, még fotó is van róla. Anya rám bízott, meg a Lacira, de vigyáztunk rá. Meg nekem is az a dobos emlékem van a fóliasátorban, ami megmaradt régről. Akkor tudtam már, hogy nagy dobos lesz belőled. És még egy perc sem múlt el belőle. Úgyhogy Isten éltessen még egyszer nagyon sokáig, Misike. Puszi! És a szerelem, ha beindul, nincs megállás. Ahol nem vár, elindult már. És a szerelem vonatból, nincs kiszállás. Na hello Misi, én maradtam utoljára. Tudod mennyire szeretem az ilyen feladatokat? Ha videóznak, vagy ha én videózom magam, az még jobb. Úgyhogy sok boldog születésnapot, a közös élményeket még remélem gyűjtünk majd sokat, meg már van is sok, de azt majd személyesen megbeszéljük. Na, puszi! Hello Misi! Hello Misi! Boldog szülinapot! Happy birthday! We wish you all the best. We miss you guys so much. And we wish you, we miss you so much. We wanted to see you in the future maybe. And we hope that you enjoy your day. Yes. So, we love you guys. We love you so much. See you. What? Unbelievable! Oi, Michi, Liana. Hello, Mish. Hello, Liana. Bem, eu vim aqui falar do meu cunhado favorito. I came here to speak about my favorite brother-in-law. Aqui no Brasil a gente tem um ditado que a gente fala dos mineiros. Here in Brazil we have a proverb that we say about
the ones who are born in Minas Gerais state. Mineirinho come pelas beiradas. Ou seja, Michi veio aqui de mansinho e chegou e fez um estouro, conquistou todos aqui com a sua simpatia. That means that Mish came here and slowly, peacefully, and blow out everybody's hearts and conquered everybody's hearts with sympathy and kindness. Feliz aniversário, meu cunhado. Happy birthday, my brother-in-law. Yay! Where are we going? Where are we going? To the chaos. Yeah! Yeah! It's New Year's Eve and we are walking to the beach. To see the fireworks em Balneário Camboriú, Santa Catarina, Brazil. Hi Mish, I remember one stunning event that happened between you and me, and that we lived together here in Brazil when you were here. It was when we arrived at the house at the cliff just in front of the ocean, and you got really stunned, and we drank, and we, how I say that, you teached me Egeshegedre. We did a lot of this in front of it. It was amazing the way you were looking to the sea, the way you were admiring the area, that house that we rent. So for me, that was the most important moment that we spent together here in Brazil. Congratulations, Mish. Happy birthday. Mish, look who wants to give you a hug. Porquinha. No, Branquinha. Branquinha is the name. She has a bone right there, right now, and she are having fun with her bone. Branquinha loves you, Mish, a lot. And look who's here, Belinha. Belinha is just relaxing and wants to give you, Mish, a happy birthday. He's sleepy, and wants to give you, Mish, a happy birthday. Parabéns, Michi! Tudo de bom, Cunha? Congrats, Michi! We love you. We are very grateful for having you in our family. Kisses from Brazil. Fala lá, Tutu. O tio Mexerica. Tio Mexerica, te amo e tô com saudade desse popozinho. Popozinho! Eu tô saudade de tomar caipira com o tio. Tio Michi. And if you want a carbonara, just come here. That we prepare for you. Popozinho! Bye bye. Happy birthday. Yeah, happy birthday. Have a very good day. Bye, man. Tchau. Nós vai descer. Vai. Descer lá pra frente. Mãe. Oi. Quem pega amarelo depois pega um diferente? Filho, a cor. Feliz aniversário, Missy. Que Deus te abençoe sempre bastante, com muitas bênçãos para você, que você seja feliz e deixe também a Liana feliz, seu casamento seja abençoado
e tudo mais seja com você, contigo. Tenha um ano maravilhoso e de muitas bênçãos e graças no teu trabalho. Um grande abraço. Feliz aniversário! Feliz aniversário! Feliz aniversário! É isso aí. Temos muito orgulho de você, viu? Você é o nosso genro querido. A gente viu o quanto você é uma pessoa especial. Que Deus te abençoe, Miss. Szia, Misi! Ezúton kívánok nagyon boldog elő-40-et, azaz 39. születésnapot. Isten éltessen sokáig! Szia, Misi! Boldog szülinapot! Szia, boldog születésnapot! Megnyomtam a piasztát. Nyom meg megint akkor. Szia, Misi! Boldog születésnapot szeretnénk kívánni! Annyira nem tudjuk ezt a videót megcsinálni, hogy ez lesz az eredeti videó, úgy döntöttem. Kezdjük újra. Szia, Misi! Boldog születésnapot! Kívánunk! Neked. Mind a hárman. Baba. Pacsi? Tapsi, tapsi? Tapsi. Nem tapsi. Majd legközelebb. Na jó, majd legközelebb. Na még egyszer boldog születésnapot. Csá-csá! Nos, hát amikor a feleségem már elment, én újra boldog születésnapot szeretnék kívánni, Misi, neked, mint triumvirátus alapító tagja, és az ásópajtásod. Emlékszel még arra az afterra, amikor a kertben ástunk? Kívánom, hogy legyen benne még részed, akár velem. Bacsi, boldog születésnapot! Szia, Misike! Nagyon boldog születésnapot kíván az egész család neked. Puszilunk téged! Puszi! Boldog születésnapot! Boldog szülinapot! Hello, hello! Szia, Misi! Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Szia, Mihályka! Isten éltessen sokáig! Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri Mihály, tanti auguri per te. Auguroni, feliz aniversário, happy birthday, boldog születésnapot. Auguroni from Tampa to Budapest, my friend. Szervusz, drága barátom! Ahogy te is tudod, nem vagyok a szavak embere. Ezért nem is szaporítanám a szót. Boldog születésnapot! Történetet nem nagyon tudnék mesélni sajnos neked, mert meg annyi megélt csatából. Hát rengetegre nem emlékszünk, mert titkosítottuk. Úgyhogy remélem még ugyanennyi csatában lesz részünk, csak kevésbé erőltetetve. Végtére is nem tudom, hogy a többiek előttem vagy utánam fognak következni, de minden esetre boldog szülinapot és jöjjenek a többiek!
Bom dia, Michi, meu amigo, meu irmão, parabéns pelo seu aniversário, Deus te abençoe. Cara, aqui em Curitiba tá muito frio, não tem sol, deve estar uns 9 graus, eu acho, agora. Saudades de você, um grande abraço, Deus te abençoe, tá? Felicidades. Michi, parabéns, felicidades nesse teu dia. Nós estamos aqui no frio europeu, tudo que a gente vê vocês passando está bom, está tranquilo até agora, né? Mas também quero agradecer, né, pelo teu carinho de sempre e que a Liana pediu pra gente comentar alguma coisa. A gente sempre gostou, né? Gostou da tua forma de ser, a tua forma de falar tranquilo, a forma de tratar com a Liana. Então você é o nosso sobrinho, como sobrinho, né? Amamos você como sobrinho. E para não dizer um filho de coração também, né? E parabéns, felicidades, muitos anos de vida, um ano muito abençoado para você. Boa tarde, Michi. Parabéns para você, a Emília que está mandando, a mãe da Maria Brasília. Para você, tudo de bom, muitas felicidades, muitos anos de vida, muito bom. Tá bom? Boldog születésnapot, Mihályka! Boldog születésnapot! Olá! Tudo bem, Missy? Hoje é um dia muito especial e nós lembramos de você com todo o nosso amor e carinho e gratidão e desejamos que o Papai do Céu te abençoe, te dê muita alegria. Somos muito gratos que você e a Liana casaram, estão juntos se adaptando, que esse seja um ano, a partir de hoje, muito diferente na tua vida e que tu possa ser muito feliz, ter fé em Jesus Cristo, saúde, amor, paz, alegria no convívio com a Liana, com o seu Deus, também diante das dificuldades. Amamos você e desejamos paz e bem, toda a bênção do céu sobre a tua vida pessoal e também sua vida conjugal e profissional, tá? Com muito amor e carinho, se sinta abraçado pela gente, viu? Amo você, foi muito bom te conhecer e saber que agora você tá bem junto da nossa família. Um beijo, Liana! Amo você também, minha preciosa! Mua! Boldog születésnapot, Misi! Boldog születésnapot!
Viszontlátásra!